Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy hétvégi szerelmi jóslás. Péntek, szombat, vasárnap. Először megnézzük azt, hogy mit mutatnak a kártyák a pénteki napon, az itt látható. Itt a felső kép, ez a kígyó, szimbolizálja az ördögöt. Ehhez hozzátenném azt, ne fest az ördögöt a falra, mert megjelenik. Ne foglalkozz hamis személyekkel, mert megjelennek. Itt ez az ördög utalhat szimbolikusan negatív gondolatokra, vagy negatív érzelmekre, és például, ebből úgysem lesz semmi, ezt feladom. Vagy jelenthet félelmeket, bizonytalanságokat, vagy féltékenységet. De itt láthatóak a viták, a veszekedések, egy kihívás, ahol te győzni fogsz, és le tudod zárni ezt az eseményt, vagy ezeket a kapcsolatokat, de jelentheti a kártya az ő helyzetét is, hiszen a kártyáknak mindig vannak szimbolikus jelentései is, ez lehet egy hölgy, lehet egy férfi is, ha például a társadról van szó. Tehát itt van egy hamis személy a háttérben, vannak viták, kihívások, de lesz győzelem. Szombat itt látható, itt van a hamisság, ez a ravasz róka, jelenthet egy lopást is, vagy valaki ellopja a pénzét, vagy az ötleteit, vagy rabolja az idejét, vagy energiáját. Én úgy gondolom, itt ebben a helyzetben inkább róla van szó, akkor itt ezzel a kulccsal ő lezárja ezt a helyzetet, vagy ezt a kapcsolatot. Egy időben kopogtat a te ajtódon, ami kinyílik, meglátogat téged, de még légy kicsit türelmes. A vasárnapi nap itt látható, itt a csillagok jelentik a szerencsét, de azt is, hogy ő figyel valamire, kell egy új irány. Kellenek lehetőségek, itt megjelenik a szerelem, és érzelmekkel közeledik hozzád. Itt látható, hogy vársz rá, és itt már megjelenik a találkozás, és a papagáj madár, az szimbolizálja a beszélgetéseket. Tehát ő közöl veled valamit, például, hogy fontos vagy számára, vagy szeret téged, vagy lesz itt egy új irány, egy közös jövő. Az is lehet, hogy beszámol arról, hogy ki ez a hamis személy, milyen viták, veszekedések voltak a háttérben, ki mit lopott el tőle. És ez volt a hétvégi szerelmi jóslás. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnád és jelentkeznél a csatornámra. Köszönöm szépen! És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!